Szerintem nincs is jobb az egyszerűen elkészíthető sütiknél, főleg ha ehhez minimális idő és energiabefektetés is társul. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon. Én Oli vagyok, és ma egy régebbi videónkat hoztam el, amiben a világ legegyszerűbb vendégváróját mutatom be. Egy csomag leveles tésztát feldarabolunk 4 egyenlő részre, amiből egyet belenyomkodunk egy jégkockatartóba. Ha nektek nem jön neki a 4 lap, akkor kicsit nyújtsátok ki a tésztát, hogy mind a 4 lap lefedje a jégkockatartót. Ha esetleg nyomkodás közben kiukadna a tészta, akkor sem kell kétségbe esni, nyugodtan folytassátok így. Fordított sorrendben kerülnek a töltelék részei a mélyedésbe, szóval mindegyikbe teszünk egy-egy kisebb kockányi sajtot. A sajtra mehet rá választott húsi, ami nálunk karikázott virsli volt, de lehet szalámi, kockázott párizsi, füstölt karaj, sonka, vagy igazából bármi, amit szeretnénk. A legtetejére oregánós, bazsalikomos vagy akár sima paradicsom sűrítményt teszünk. Nagyjából fél kiskanálnyi elég is. Ezután lefedjük az egészet egy újabb darab tésztával, és kissé összenyomkodjuk, hogy ne essen szét, amikor megfordítjuk. Sütőpapírral bélelt tepsire tesszük, de már fejjel lefelé fordítva, és a maradék 2 darab tésztával is ugyanígy járunk el. Feldaraboljuk a tésztát, és kissé széthúzkodjuk a darabokat. Minden darabot lekenünk egy felvert tojással, majd a sütőt előmelegítjük 210 fokra. Az előmelegített sütőbe toljuk a tepsit, és nagyjából 15 percig sütjük légkeverés nélkül. Nálunk nagyjából 4 perc alatt fogyott el ez a pizzás finomság, szóval én azt mondom, hogy érdemes alapból dupla adagot készíteni. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!